Na sziasztok! Ez egy újabb videó. Hogy mutatom nektek, hogy hogy találkozzatok egy hírességgel. Először is. Az ott nem Lukács Márk! Az a híres videózó! De, szia, én vagyok. Szia. Azt a! Kérhetek autogramot! Igen, autogramot. Igen. Várjad, hozom az autogramot. Itt van egy autogram. Itt egy autogram. Kap be! Na. Ezt majd így összevágom, és akkor ilyen nagyon jó lesz. Na. Csörög a telefon. Halló? Igen, itt lakik. Én vagyok az. Mi? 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 Várj. Én csak hozzávágtam egy kocsit. Mi az, hogy meghal? Hát, adunk neki egy kocsit. Őként, hogy adjuk egy autogramot. Hát én egy 2 grammos kocsit hozzávágtam, az kész. Mi az, hogy 10 000 forint bírságba kell? Hát, ez ma milyen szemétség? Na jó van, csönd már, Istenem! Ilyen szemétládák hallod. 10 millió forint kérnek azért, mert adtam neki autogramot. Hozom a pénztárcámat.